Sziasztok, Tihanyvári György vagyok az I Love Data-tól, és arra gondoltam, hogy ma is egy Excel-es videóval jövök, de nem akármilyen Excel-es videóval, hanem egy Excel és az AI kapcsolatával fogunk ma foglalkozni. Nekem pillanatnyilag Claude előfizetéshez van hozzáférésem, tehát ezzel kapcsolatban is az Excel működése kóprodukciójáról fogom a videót készíteni, de igazából ugye lehetne ChatGPT előfizetésem is van, de valamiért ez a bővítmény, ami az Excelben van, a ChatGPT is, az nem működik, de van egy Claude hozzáférésem is, és a Claude viszont működik az Excel-el, tehát ezt fogom bemutatni. Ezen kívül még ugye a Microsoft alapvetően támogatja a Copilotot, hiszen azt tartozik a Microsofthoz, viszont ahhoz speciális 365 előfizetés kell, amivel meg nem rendelkezem, szóval maradt a Claude, de így is nagyon látványos dolgokat fog mutatni. Számomra nagyobb meglepő volt, hogy mi mindent meg lehet csinálni az AI-jal. Tehát vágjunk is bele. De mielőtt belevágnánk, ha még nem iratkoztál fel, iratkozz fel, hogyha tetszik a videó, akkor nyomj egy lájkot, és nézd meg a többi videót. Ja, és hogyha bármi kérdésed vagy gondolatod az AI-ról, akkor írd meg kommentbe, beszéljük meg. Na nézzük. Kezdésnek mondjuk azt, hogy írjuk át a sheet nevét. Írd át a sheet. Nem megy ez a gépelés ma. Nevét mondjuk adatra. Beírtam ugye a Claude-nak, hogy írja át a sheet nevét, és mint látszik, ugye át is írta a sheet nevét. Mondjuk azt, hogy generáljon nekünk teszt adatot, mondjuk 30 sort. Ezt egy kicsivel tovább fog ezen gondolkozni, de ugye mielőtt generálna adatokat, megkérdezi tőlünk, hogy milyen típusú adatokat szeretnénk, értékesítési, alkalmazott, ügyfélrendelések, pénzügyi tranzakciót, mondjuk válaszok a pénzügyi tranzakciót. Akkor megint gondolkozik ugye a Claude egy kicsit, és akkor generál nekünk mindjárt 30 sort. Már ugye a fejlécet meg is csinálta, nagyon nem semmi szerintem, hogy hol tart már az AI ezekben a kérdésekben. Igen, na le is generálta az adatokat. Látszik is, hogy akkor mindenféle beírás és kézi hozzáférés nélkül ő csinált egy bevétel kiadást és egyenleg oszlopot, és le is írta, hogy akkor mit csinált. Záró egyenleg az 541 000 forint. Hogyha most azt mondjuk, kérdezi is, hogy szeretnék egy összesítő diagramot, és mondom, hogy hát te készíts nekem. Angol a kiosztásom, ezért nem használom a hosszú i-t, tehát nem arról van szó, hogy ennyire nem tudnék írni, de nézzük, készítessünk vele egy diagramot. Itt látszik, hogy elrontotta a másolatot, de megpróbálja javítani. Szóval azért még nem tökéletes. Lehet, hogy ezt újra fogjuk próbálni. Hát látszik, hogy itt azért egy kicsit összecsúsztak az adatok, de aztán majdnem sikerült neki jól az összesítés. Szerintem ennek neki rugaszkodunk még egyszer.
Na, most másodszorra már szerintem jól sikerült a grafikont megcsinálni. Ugye itt el is készítette, és mikor még meg is lehet formázni, tehát azt mondom, hogy számokat jelenítsd meg a grafikonon. A számok mögött a háttér egyezzen meg az oszlop színével, és a szám színe pedig legyen fehér. Na, nem találom a betűket. Szóval szerintem nagyon jól látszik, hogy tök jól lehet formázni is szöveges, írásos utasításokkal az Excel, de például ilyet is tudunk csinálni, hogy a adatsheeten lévő adatból készíts egy pivotot. Teljesen jól látszik, hogy el is készítette a pivotot az adatból, tehát hogy mindenféle dolgokat mindenféle utasításokat megcsinál, még összesíti és szövegesen értékeli is az eredményt. Csinálj egy új oszlopot, G, mondjuk a bevételt szorozd meg 2-vel az összes sorban. Hát ez most annyira nem sikerült neki. Jó, elírtam. Sorban lett a sorban. Kért hozzáférést a adattartományhoz, kitörölte ugye a fejlécet, amit elrontott, és mindjárt látszik, hogy végig is kalkulálta a sorunkat. Szerintem nem semmi, hogy hol tart az AI. Hogyha valami ötletetek van, hogy milyen Excel-es feladatot oldjunk meg AI-jal, akkor írjátok meg kommentbe, és akkor azt is beleteszem, megcsinálom, készítek róla videót. Szerintem elég komoly, hogy az AI már mikre képes. Írjátok meg! Hát körülbelül erre gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy mire is képes az AI már az Excelben. Számomra megdöbbentő volt, mikor tegnapi nap során kipróbáltam, hogy már milyen fejlett ez az eszköz. Persze hibázik és néha elront dolgokat, de alapvetően írásban ki lehet vele javítatni, és igazából nem nagyon kell most már
Excel-es tudás, csak egy elképzelés arról, hogy mit szeretnénk megcsinálni, leírjuk az AI-nak, és mint látszik, megcsinálja. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, hogyha van valami gondolatod az AI-ról vagy a videóról, akkor írj egy kommentet. Ha még nem iratkoztál fel, továbbra is iratkozz fel, és köszönöm, hogy megnézted. Szép napot neked!